Sziasztok! Ma egy nevében cseppet sem különleges sütit hoztam nektek, mert hogy a neve almás süti. Azonban az, ahogyan el fogom készíteni, az nagyon is különleges lesz. Türelmesek vagyunk. A kulcs szó ennél a sütinél a türelem. Nem türelmetlenkedünk és nem nyitogatjuk majd a fedőt. Minden szabályt betartunk, amit a videó aljára le fogok írni. Szép egyenletesen eloszlatom a barna cukrot a serpenyő aljában. Nagyon fontos lépés a tésztánk összeállításánál, hogy átszitáljuk a lisztet, én ezt már megtettem. Az átszitált liszthez jönnek a száraz hozzávalók. A növényi tejben pedig feloldom a cukrot, sokkal egyszerűbb, hogyha porcukrot használunk. A cepterkiegészítőkben egyébként az a jó, hogy indukciósak is, mivel fémből vannak, szóval, hogyha valamit fel kell melegítenem, akkor nem kell jó előre megmikroznom, vagy elővennem egy másik tálat, hanem simán most is például a növényi tejet, a cukorral egy picit csak föltettem melegedni. Miután feloldódott a cukor, az olajat is beleöntöm a tejbe, és aztán egyesítem a nedves és a száraz összetevőket is. Ez az a vastagság, ami kell nekünk, és nem szabad megpucolnunk az almát. Elkészült a karamell, úgyhogy most beleteszem a serpenyő aljába az almaszeleteket. Igyekszem, hogy kitöltse az alma a serpenyő alját, az almák és a tészta a serpenyőben, és most kezdődik a varázslat. Rátettem a fedőt, innentől kezdve 20 perc. Nem szabad felemelnünk a fedőt. 2. fokozat. Az eperlekvárt utifűmakhéjjal készítem az Artmix 1-es fokozatán 18 percig, pici citromhéjjal, pici utifűmakhéjliszttel, pici édesítéssel. Elkészült a süti, elképesztően egyszerű, de nagyon fegyelmezetnek kell lennünk hozzá. Amint kihűlt, felvágom, és szerintem 5 perc alatt el fog fogyni. Javaslom, hogy ti is próbáljátok ki. Hamarosan találkozunk, sziasztok!